Hát a szimbolistákat úgy, ahogy az ipari forradalmat meg még nem. Ki Magyarország pénzügyminisztere? Ki a francia elnök? Ki az Egyesült Államok elnöke? Hát a Biden. A Biden bácsi. Tudod, hogy ebben a családban ki bukott meg? A senki. Trem Ábel. Baj van? Ábel? Ha kell még idő, nyugodtan üljön vissza 5 percre még, és dolgozzon rajta. Ábel, miért van magánkokárda? Nem lehetett volna azt a gyereket átengedni? Próbáltunk neki segíteni, kérdeztük, mi a baj, nem válaszolt. Forrásokat se használta. Semmi. Elmondanád, hogy mi volt a történelem érettségi? És nem bírod ki, de csak behozod a politikát. Nem kéne már kicsit kikapcsolni? De az a baj, hogy pont erről van szó, édesem. De jól vagy? Igen, lehet, hogy ennek a fiúnak fájt az, amit te kérdeztél. Haló, jó napot kívánok, Hajnal Erika vagyok, újságíró a Magyar Napoknál. Mesélj erről a tanárról. Te mit képzelsz magadról? Van fogalmad arról, hogy mit művelsz? Magyarok vagyunk, nem? Az is baj. Ki fognak csinálni minket? Magában csak gyűlölet van, semmi más. Mert magában aztán nincsen gyűlölet, igaz?